Sziasztok! Úgy döntöttem, hogy a 2024-es teljesítménytúráktól kicsit koncepcióváltást eszközök ezeknél a teljesítménytúrázós videóknál. Kevéssé legyen ilyen hangulati jellegű videó, hanem úgy egy kicsikét úgy magamat is jobban belerakom majd. Ez nem tudom, hogy ez javít-e vagy ront-e a videók minőségén, meg úgy élvezhetőségén, de majd meglátjuk. Minden esetre első alkalommal már meg is hiúsult ez a nagyszabású terv, ugyanis akkor a szél volt a tápjóságból, hogy gyakorlatilag lehetetlen lett volna bármit is beszélnem ott menet közben. Úgyhogy most egy kicsit így utólag kommentálgatom azokat a dolgokat, amik ott történtek. Szóval 2024-ben az első teljesítménytúra, amivel így megkezdtem a kartográfia kupát, ez a téli showút volt. Ez egy eléggé hagyományos teljesítménytúra, ugyanis 22. rendezése volt ez. Hát én még soha nem jártam rajta, és igazság szerint így a tápjóság és a Galga mente vidéke is ilyen fehér homály számomra, illetve egy fehér folt számomra. Úgyhogy adta magát a dolog, hogy miért ne ezzel kezdjem így a felfedezést, illetve nem mondok igazat, mert 2 évvel ezelőtt már az arany valamicsoda teljesítménytúrán már voltam ott a környéken, ami szintén tápjószeléről indult, és ugyanez az egyesület szervezte azt a túrát is. A 3 lehetőség közül volt egy 10 km-es, egy 16 km-es és egy 34 km-es táv. Én a 16-osat választottam, mert miért ne. Ez tápjószeléről indult, vonattal ki. Egy 20 perc gyaloglás a rajthelyszínre, ahol egyébként kicsit, azt nem mondom, hogy kaotikusak voltak az állapotok, de valószínűleg kicsit kevesebb emberre számítottak, mint ahányan megjelentek, ugyanis már így a nevezési lapok, meg a egyéb kellékek azért úgy fogytán voltak, meg az volt a meglepő, hogy nem ott kellett fizetni a helyszínen, hanem a célban, ami azért abból a szempontból kicsit gáz volt, hogy tulajdonképpen majdnem elmentem úgy, hogy fizettem volna, mert cél ugyanis a Tápió-Györgyei vasútállomás várójában volt, és hát úgy kicsiket szűkös volt a hely, és eléggé koncepciótlan volt az, hogy mit hol kapsz meg, tehát hogy hol kapod meg az oklevelát, hol kapod meg a pecsétet. Lehet, hogy ha többször járott az ember ezen a túrán, akkor már úgy egyértelmű, de nekem mint első túrázónak ez úgy totál átláthatatlan volt, és majdnem elfelejtettem egyébként, hogy fizetni, úgy velem már, mint hogy menet közben jutott eszembe. Miután megkaptam a pecséteket, jó, hát még fizetni is kell, mert az elején nem volt meg. Maga a túra szerintem nem lesz nem fog a kedvenceim közé tartozni. Nem a szervezés miatt, meg nem is igazság szerint nem volt semmi probléma magával a túrával, csak igazság szerint ennek a túrának a legnagyobb kihívása az a monotonitás elviselése, ugyanis volt egy szakasz, ami egy 8 kilométeres szakasz, ami de nagyjából nyílegyenesen megy a pusztában, jobbra-balra pedig szántók vannak, és sehol semmi. 3 jelentősebb dolog volt az útvonal során, 2 kereszt, meg egy romos épület. Magát az útvonalat is gyakorlatilag 3 szakaszra lehetett osztani. Az elején elhagyta az ember tápjószerét, áthaladva a tápión gyakorlatilag a nappal szembe kellett fordulni egy balra, és onnantól fogva egy torony iránt menni déli irányba, vagy hát is dél-keleti irányba. Ez volt a második szakasz, ami egy ilyen 8 kilométeres etap volt, és akkor utána a Pokol-Tanya-Csárda nevű ellenőrzőpont után visszakanyarodni Tápió-Györgyére és be a vasútállomásra. Tehát ilyen, mint egy ilyen teljesen egyszerű Forma 1-es pálya, ahol
2 sikán van, és így körbeérsz, vagy visszaérsz. Na mindegy, szóval nem volt túl izgalmas, fogalmazunk így, de egyébként bevezető túrának tök jó volt, és tényleg az időjárásra se lehetett semmilyen panasz, leszámítva azt, hogy rohadtul fújt a szél. A célban pedig, mint ahogy már ezt említettem, a vasúti épület várójában volt a cél. Mint utólag kiderült, balra kellett volna először mennem, ott tudtam volna fizetni, szembe ott kaptam az oklevelet, és magát a pecsétet azt pedig a jobboldali ablakban kaptam meg. Csak hát ez így, amikor beérsz a célba, és úgy baromi sokan vannak a célban, az nem derül ki, hogy most neked hova kéne menned. Megy az ember oda, ahol sor van, nyilván, hogy valamilyen sorba állnak, tehát nem mindegy, de végül meg volt minden, megkaptam mindent, és fizettem is, úgyhogy ez is megvolt. Azt nem mondom, hogy minden évben menni fogok a téli sóút teljesítménytúrára, de lehet, hogy még egyszer egy hosszabb távot bevállalok valamikor. Úgyhogy a mai videó eddig tartott. Ennyit a téli sóútról, aztán majd a következő túrázós videónál talán sikerül már menet közben is valami kommunikációt folytatnom a telefonommal. Hogy melyik lesz a következő teljesítménytúra, elméletileg én már azt tudom, de ezt azért nem mondom, mert a fene se tudja, hogy mi történik még addig, és hogy összejön-e az, amit én most ezt így tervezek. Ha tetszett a videó, akkor lájkoljátok meg, kövessétek be a csatornát, meg iratkozzatok föl, meg támogassatok, meg stb. És várok vissza titeket legközelebb is, majd valamikor lesz ilyen túrázós videó, meg ugyebár vannak vonatos videók, meg vannak geoládázós videók is, meg már lesz majd pilisi videó is, az egy másik történet lesz. Úgyhogy köszi, hogy megnéztétek ezt a videót, és várok vissza legközelebb is, bármikor, kövessétek a csatornát. Sziasztok!